Szeretettel köszöntöm Magyarország rendkívüli meghatalmazott nagykövetét, Kékessy Ferencet. Január 6-án múlt csütörtökön Magyarország hivatalosan is átvette az EU-s elnökséget. Mik lesznek a magyar kormány prioritásai az elkövetkező 6 hónap alatt? Úgy gondolom, hogy célunkat világosan tükrözi az elnökség mottója: erős Európa. Elnökségünk célja, hogy elősegítsük egy gazdaságilag, társadalmilag, politikailag és intézményesen erősebb és vonzóbb Európa kialakulását. Ennek megfelelően a magyar elnökség programja alapvetően 4 fő prioritáscsoport köré csoportosul. Az első a gazdasági fejlődés előmozdítása, a gazdasági irányítás erősítése révén, összpontosítva értelemszerűen a munkahelyteremtésre és a szociális integrációra. Második prioritásunk az unió közös politikáinak az erősítése, azok még hatékonyabbá és versenyképesebbé tétele, mindezt úgy, hogy közben megőrizzük az alapvető értékeit a politikáknak, kohézióteremtő képességét Európában. A harmadik prioritás rövid, de annál bonyolultabb kérdés: Európa közelítése állampolgáraihoz. És a negyedik pillére programunknak a bővítési folyamat továbbvitele hiteles és felelős módon, valamint az EU szomszédságpolitikájának a megújítása. Ahogy ön azt már említette, a magyar kormány prioritásai közé tartozik az unió bővítése, valamint a Nyugat-Balkán felé való terjeszkedése. Elsősorban azok az országok csatlakozhatnak, amelyek teljesítették a kiszabott feltételeket, ez áll az ajánlásban is. Valóban a magyar EU elnökség szándéka, hogy fenntartsa az EU bővítés folyamatának a lendületét, ezért minden lehetségest meg fog tenni annak érdekében, hogy a bővítés ütemesen haladjon tovább, figyelembe véve a csatlakozni vágyók felkészültségi szintjét, valamennyi csatlakozási feltétel teljesülését. Macedónia, mint az már ön előtt is ismeretes, 5 éve hivatalos tagjelölt ország, de az ismert okok miatt már másodszorra is csak ajánlást kapott a csatlakozási tárgyalások megkezdésére. Várható-e az, hogy az elnökség mandátuma lejártáig Macedónia időpontot kapjon a csatlakozási tárgyalások megkezdésére? Megítélésünk szerint Macedónia teljesítette a szükséges feltételeket az EU csatlakozási tárgyalások megkezdéséhez. Az egyetlen fennmaradó kérdés a névvita. Mi érzékeljük az elszántságot a 2 ország miniszterelnökei között zajló felső szintű tárgyalásokon, és őszintén reméljük, hogy ezek a tárgyalások minél előbb konkrét eredményeket is hoznak. Az ENSZ égisze alatt zajló tárgyalási folyamatot határozottan támogatjuk, ezért is üdvözöljük, hogy február elején az ENSZ közvetítésével ismét tárgyalási fordulóra kerül sor. Noha mi nyitottak vagyunk minden javaslat iránt, hogyan lehetne ennek a folyamatnak lendületet adni, azt hangsúlyozni kell, hogy a névvita egy olyan bilaterális kérdés, melyet az érintett feleknek maguknak kell elsődlegesen megoldaniak, és csak nagyon szűk lehetőség kínálkozik a külső ráhatásra. Ezzel együtt hangsúlyoznám, Magyarország érdekelt a kompromisszumos rendezés sikerében, és amint a kérdés megoldódik, Macedónia EU és NATO csatlakozásában. Excellenciás Uram, milyennek véli Magyarország Macedónia viszonyát? Én úgy gondolom, hogy országaink között kiváló politikai, gazdasági kapcsolatokat sikerült kialakítani az elmúlt immár 20 esztendőben. A válság előtti úgynevezett utolsó évben, 2008-ban az árucsereforgalom elérte a 130 millió eurót, folyamatosan bővült. Magyarország egyike a legnagyobb külföldi befektetőknek, és a kis- és középvállalatok közötti kapcsolatépítésben folyamatosan láthatunk eredményeket. Természetesen nem lehetünk elégedettek, mindig többet szeretnénk. Hogyan értékeli a nyugat-balkáni országok prosperitását tekintettel Horvátországra, Montenegróra, Szerbiára és Koszovóra?
Reményünk szerint elnökségünk ideje alatt Horvátországgal sikerül lezárni valamennyi nyitott fejezetet, így van realitása a csatlakozási tárgyalások lezárásának júliusig. Montenegró esetében örülünk, hogy a bizottság pozitív ajánlása után az év végével az ország hivatalosan tagjelölti státuszt kapott, így a továbbiakban a csatlakozási tárgyalások megkezdésének lehetőségét is lehet már vizsgálni. Szerbia. Szerbiának egyértelmű európai perspektívát kell hagynunk. Mi határozottan támogatjuk Szerbia európai integrációs törekvéseit, ezért is örömmel fogadtuk, hogy az EU-n belül megszületett a döntés arról, hogy Szerbia csatlakozási kérelme az EVI elkészítése céljából a bizottság elé kerülhet. Szerbia további közeledése az EU-hoz ugyanakkor csak akkor teljesülhet ki, amennyiben Belgrád teljes körűen együttműködik a Nemzetközi Bűnöket Vizsgáló Háborús Bírósággal, az ICTY-vel. Várakozással tekintünk a Belgrád és Pristina közötti párbeszéd elé, a kölcsönös érdeklődésre számot tartó gyakorlati kérdésekről. Ez a folyamat nem lesz könnyű vagy egyszerű. Koszovó európai perspektíváját nem szabad elfelejteni, de ott még bizony számos teendő van a jogállamiság, a korrupció és a szervezett bűnözés elleni harc megteremtésében, erősítésében. Magyarország ugyancsak üdvözli és aktívan támogatta, hogy az Európai Unió tavaly pozitív döntést hozott Albánia és Bosznia-Hercegovina állampolgárainak vízummentes utazásáról. Ez a két nyugat-balkáni ország is világos európai perspektíva elé kell, hogy nézzen a jövőben. Magyarország először elnököl az EU-val, ám mondhatjuk, hogy egy hatalmas kihívással szembesül, mivel az Európai Unió az eddigi legnagyobb válsággal áll szemben. Mégis a hivatalos átvételi ceremónián Orbán Viktor miniszterelnök úgy fogalmazott, hogy 2011-et magyarok az újjászületés évének tekintik. Jelenti-e ez azt, hogy van egy kiszabott stratégia az Európa újjászületésére, valamint mit tervez a magyar kormány tenni a gazdasági fellendülés és a pénzügyi stabilitás érdekében? Nyilvánvaló, hogy az elkövetkezendő hónapok top témája a pénzügyi válságból való kiútkeresése lesz. E cél elérését a fenntartható fejlődés feltételeinek és új munkahelyeknek a megteremtése fogja jelenteni. Az EU-nak is le kell vonnia a tanulságokat a válságból, meg kell erősíteni pénzügyi stabilitását, gazdasági ellenőrző mechanizmusait, és egy új típusú gazdasági kormányzást kell kialakítani, az ehhez tartozó jogszabályi és szervezeti feltételrendszerrel együtt. Jelenleg az Európa 2020 stratégia a kulcsa annak, hogy az elkövetkezendő évtized kihívásainak meg tudjunk majd felelni. A tagállamok meggyőződése is, hogy az eurózóna stabilitása Európa stabilitására nézve meghatározó. Tisztában vagyunk azzal, hogy elnökségünk idején a Lisszaboni szerződés módosítása, az európai stabilitási mechanizmus kidolgozása központi téma lesz. És talán azt sem kell mondanom, hogy noha Magyarország nem tagja az eurózónának, elnökségünk maximálisan támogatja az eurózóna megerősítését. Van-e különleges prioritása a magyar elnökségnek? A magyar elnökség programját egyformán fontos prioritás csoportok alkotják. Ami talán leginkább a magyar elnökséghez köthető kezdeményezés lesz, az egy összeurópai roma stratégia, a Duna stratégia elfogadása lesz, valamint a májusban megrendezésre kerülő második keleti partnerség csúcs találkozó. Természetesen az elnökségi időszak váratlan, rendkívüli feladatokat is hozhat, amit nekünk szakszerű és eredményorientált módon kell majd megoldanunk.
Sok sikert és eredményben gazdag munkát kívánok az elnököléshez, és köszönöm szépen, hogy a Macedón Televíziónak interjút adott. Ja vas благодарам.